Sziasztok! Ma megnézzük, mi újság a szikerlánkoknál, mit lehet róluk tudni, hogy vannak ők, mi történik a kapcsolatban, hogyan haladnak, fejlődnek-e egyáltalán az útjukon, mert az én értelmezésem szerint a ikerlánk kapcsolódás csak egy férfi és egy nő között lehetséges, ráadásul ők nem kifejezetten azért találkoznak, hogy ebben az életben férj-feleség, pár, együtt élő társak legyenek, hanem nekik sokkal magasabb és nemesebb céljuk van a találkozásuknak, sokkal magasabb és nemesebb a célja, méghozzá a lélek, a szellem fejlődését hivatottak elősegíteni, illetve kikényszeríteni, ugyanis amikor aktiválódik ez a kapcsolódás, akkor onnantól kezdve egyfajta kényszerpályát futnak be, egy minimálisan meghatározott fejlődést muszáj elérniük, és akkor hát ez nem mindig kellemes. Na, de megnézzük, hogy akik itt vannak, az ő energiájuk alapján mi tudhatunk meg a kapcsolatukról. Mi tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, hogy hogyan vannak. Nos, azt mutatják a lapok számomra, hogy ez egy isteni találkozás, egy isteni időzítéssel létrejött találkozás, amikor sok esetben akkor történt meg, amikor valamiféle nehézséget élt meg egyikőjük vagy másikójuk, és vagy esetleg mind a kettő, mert ez is gyakori, hogy úgy van időzítve mindkét félnél, és tulajdonképpen akkor rögtön, ahogy találkoznak, egyfajta támogatást is nyújtanak a másiknak. Ez, mint mondtam, elég gyakori, mert hogy ez mindjárt jó kiinduló alap arra, hogy ez a kapcsolat tovább is tudjon fejlődni. Én nekem most itt arról beszél, mint hogyha ez egy most létrejövő kapcsolat lenne, és mint ahogy mondtam, itt ilyenkor az első, vagy a találkozáskor olyan nagyon nagy az összhang, nagyon jól lehet vele beszélgetni, nagyon érti, amit mondok, egy csomó hasonló megélése volt az életben, sok mindenben egymásra ismernek, vagy magukra ismernek a másikban, és ez olyan könnyűvé teszi magát a kapcsolatot, és feletteti mindazt, ahonnan ők azt az ürességet, azt akár veszekedésekkel, vitákkal teli kapcsolódást, ahonnan éppen ebbe a találkozásba érkeztek, és hát mondjuk így, hogy így szoktak megágyazni egy ilyen találkozásnak, egy ilyen aktiválódásnak az égiek. Na de nézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a látogatásról, a találkozásról még, mi az, amit itt megtudhatunk. Időnként nem is lehet ezt érzékelni így az elején, hogy ez tényleg ilyen érzelmi dolog közöttük, sokkal inkább egy ilyen, hát nem barátinak mondanám, mert ettől sokkal több. Tehát, hogy olyan jó vele lenni, mert ő mindenben olyan, mint én. Mindent úgy csinál, mint én, mindent úgy gondol, mint én, és tulajdonképpen néha az is elő szokott fordulni, hogy azzal csitítgatják magukat az emberek, főleg, hogyha egyébként párkapcsolatban élnek, hogy itt nincsenek érzelmek, szóval ettől így nem kell tartani. Hát az előtérben nem látszanak az érzelmek, hanem csak a háttérben elbújva vannak, és így első nekifutásra, első megközelítésben bizony ebből nem is látszik az, hogy itt komoly érzések vannak a háttérben, vagy ha érzi, néha eszébe jut valakinek,
vagy utalnak rá neki, amikor túl sokat beszél a másik szeméről, vagy túl lelkesen, akkor ilyen üti el, hogy hát nincs itt semmi látnivaló, hiszen itt nincsenek érzések, ez csak egy nagyon jó haveri kapcsolódás. Na megnézzük, hogy mi ez a harag, a bosszúság. Harag, egy első, az biztos. Harag van, ó, bizony. Hát olyan, mint hogyha itt olyan hát indulatok, haragtól induló indulatok, aminek az alapját az egy olyan dolog adhatta, hogy a meglévő szokásrendszerben valamiféle turpisságra derült fény, kiderülhetett olyan hazugság, olyan becsapás a valamelyik ők életében, amitől így nagyon padlóra került, és akkor ilyenkor hát ilyenre időzítik mondjuk az égiek a találkozást, és ez mutatkozik itt meg. Na még itt az kevés pénzre is kérek. Mert egyeseknél az is lehet, hogy a valamelyik őjüknél mondjuk a anyagiakban van éppen szűkösség, és valahogy emiatt van belső problémája így a világgal, meg az élettel, tehát azért van így mondjuk magába zuhanva, hogy keresi az okokat és keresi a hibát, de legtöbbször ilyenkor még a külvilágban keressük a hibát, hogy ki és mit hibázott, és ki és mi miatt nem tudunk mi úgy dolgozni, úgy csinálni a dolgainkat, ahogy azt nekünk kell. Itt még nagy valószínűséggel, mint mondtam, a külvilágban keresik. Itt majd a következő szint lesz az, ahol el kell kezdeni, vagyis meg kell tanulni azt, hogy nem kívül vannak a hibák, hanem bennünk van, ami meg kell oldani, és azt nem hibának nevezném, hanem megoldandó feladatnak, amiért ők találkoztak. Na megnézzük akkor, hogy egyébként milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban. Kettőt kérek szépen, mit gondolnak ők egymásról? Először a férfi mit gondol a nőről? És a nő a férfiről. Azt hiszem, hogy itt most azt mutatják a lapok, hogy mind a ketten arra gondolnak, hogy a férfinak van egy kapcsolata. Ő párkapcsolatban él, és emiatt lehet, hogy az ikerláng férfi tagja azt gondolja, hogy a női rész az féltékeny, vagy legalábbis neki probléma, vagy a másik lehetőség még, hogy a férfi is, tehát hogy amikor a nőnek is van párkapcsolata, tehát mindkettejüknek, akkor a férfi azt gondolja, hogy jaj, hát itt nem lehet semmi több ebből, mert hogy neki is van kapcsolata. Na de rákérdezünk akkor még itt az özvegyasszonyra, hogy mit jelent. És a féltékenységre. Biztos, hogy nagyon sokat gondol rá, biztos, hogy nagyon is ott van a gondolatában, mert és nagyon is úgy gondolja, hogy ez a nő, ez egy nagyon értékes, nagyon különleges személy, és talán még az is eszébe jut, hogy jó, hogy ilyen messze van tőlem, hogy nem nagyobb a kísértés, mint amekkora most. Na és a női oldalról meg azt látjuk, hogy ő úgy gondolja a férfiről, hogy ő bizony párkapcsolatban él, és emiatt aztán olyan, mintha tabu is lenne, vagy tabunak tekintené. Na nézzük itt az utazást. És a
házasságot. Elképzelhető, hogy ebben a párkapcsolatban ez egy elkötelezett, rendesen hitelesített, tehát törvényesített párkapcsolatról van szó, ahol akár gyerekek is vannak, és gondolkodik azon, hogy hogyan, tehát hogy így, hogy a férfi hogyan éli meg azt a kapcsolatot, ha a saját magának is van párkapcsolata, akkor összeveti az övét a másikkal, vagy ha volt párkapcsolata, akkor összehasonlítgatja, és megint azt érzékelem, hogy ez egy friss találkozás, annak az energiája van itt, hogy ez egy friss találkozásról van szó, hogy így mutatják meg a lapok, hogy ilyenkor körülbelül ilyen gondolatok vannak. Na, megnézzük, hogy az érzéseket, hogy vannak-e már érzéseik egymás iránt, illetve ha vannak, akkor azok milyenek ezek az érzések. Milyen érzések vannak egymás iránt. Itt is kettőt kérek. Először a férfi hogyan érez a nő iránt. És a nő a férfi iránt. Hát a férfiban én úgy látom, hogy ő nem tudom, az elválást, ez lehet, hogyha van neki saját párkapcsolata, akkor az jött el, amikor kiraktam, hogy ő hajlandó lenne elválni ezért a nőért. Tehát annyira nagyon erős hatással van rá, és ha nincsen párkapcsolata, akkor pedig lehet, hogy azért akarná itt a kettőjük kapcsolatát megszakítani, mert olyan hatással van rá. Na, nézzük akkor a házasságot. És a halált is. Hát beijedt. Én ezekből csak azt látom továbbra is, hogy beijedt a férfi, és mint ahogy mondtam, ilyen menekülőre fogná a dolgot. Ezt gyakran lehet olvasni, hogyha valaki így a ikellánkokról olvas. A menekülőre szokták fogni, amikor így felismerik, hogy nagyon vonzza ez a másik személy őt. De ez teljesen természetes reakció azoknál a személyeknél, akiknek ilyen típusú megtanulandó leckéik vannak. Például itt, ami megtanulandó lecke, a férfi és valószínűleg a nő számára is, hogy az érzelmeknek a megélése és a kimutatása, de nem olyan módon, hogy leuraló módon, hanem olyan módon való megélése, hogy elfogadom a másikat olyannak, amilyen. Elfogadom, hogy a másiknak ugyanúgy van szüksége egyedül létre és gondolkodásra, ahogyan nekem kellene, hogy legyen. És így, tehát a feltétel nélküli szeretet valójában ezt jelenti, hogy nem én akarom megmondani, hogy ő mit akarjon csinálni, nem én akarom megmondani, hogy ő neki rossz a házassága, vagy jó, hanem megengedem neki, hogy ő erre egyedül jöjjön rá. És megengedem neki, hogy amikor ő azt mondja, hogy ő most nem akar jönni, akkor én nem hisztizek be, hogy de akkor most miért nem akarsz jönni, meg miért így van, hanem megengedem a másiknak, hogy pont akkor is pont úgy jöjjön, ahogy ő akar. Nagyon sokszor van az, hogy ha például neki van egy meglévő házassága, vagy nagyon sokszor látom azt, hogy a kapcsolatokban ugye ez a ragaszkodás, hogy különböző trükköket találnak ki emberek, hogy mindig ott maga mellett tudja. És akkor így próbálják megtartani a kapcsolatot, vagy a másik szemét. De tudjátok, hogy van az a távol-keleti mondás, hogy amikor a kezedben szorítod a vizet, minél jobban szorítod, annál több víz vagy homok
egyik így, másik úgy mondja, homok csorog ki belőle, és annál kevesebb marad neked. Tehát, hogy itt pontosan ez az, amit ebben a kapcsolatban, így az érzelmekkel összefüggésben meg kell tanulni, hogy a másikat nem akarom kontrollálni, nem akarom ellenőrizni. Nem baj, ha nem tudom, hogy ő hol van, mit csinál, miért úgy gondolja. Itt ő most ezelől menekül, mert ezzel egyelőre ő nem akar szembenézni. És a női résznél pedig azt látjuk, hogy ő úgy éli meg, mint hogyha ők eltávolodnának most éppen lelkileg. Na nézzük akkor a lelkészt. És a katonatésztet is. Hát valószínűleg az előbbi dolgot nem véletlenül mondtam el, mert itt pont erről beszél, hogy a női oldal úgy éli meg ezt az egészet, hogy a férfi az elfut, és akkor így nem lesz köztük kapcsolat, a kettőjük közötti érzések azok tulajdonképpen ilyen, hát meg is szűnnek, vagy legalábbis kialszanak, vagy nagyon langyosra változnak, ugyanakkor pedig tudni kell, hogy ez pontosan az égi tervnek a része, mint ahogy az elején mondtam, hogy ott is megvan, hogy mikor találkoznak, mikor aktiválódik ez az energia, ez is megvan koreografálva, mondhatjuk így, hogy egy bizonyos energia megtapasztalásakor az egyik őjük, aki kevésbé fejlett, leginkább ő elkezd menekülni, és elkezd kihátrálni a kapcsolatból, a másik meg elkezd féltékenykedni, és attól félni, amit az előbb mondtam, hogy itt nem lesz ebből semmi, és hogy ő üresen marad, hoppon marad, és pedig hát ő esetleg azt mondja, hogy ő nem is akart ebből többet. De itt akkor még, ha ilyen van, hogy ő nem is akart ebből többet, akkor itt javaslom azt is átgondolni, hogy ez igaz-e, mert biztosan nem. Az én tapasztalatom szerint, amikor így elkezdjük bizonygatni magunknak a dolgokat, akkor valószínűleg ott az igazság hát egy kicsit arrébb van, mint ahol mi gondoljuk, és érdemes akkor ilyenkor ezt megnézni. Na, tehát, hogy így az látszik, hogy ő most menekülőre fogta, már mint a férfi, a nő pedig próbálja valahogyan visszatartani. Hát és ez addig tart, ez a menekülés, visszafogás, ameddig a nő, itt jelen esetben, de egyébként a fejlettebb, szellemileg vagy lelkileg fejlettebb fél, az be nem látja ezt, amit az előbb elmondtam, hogy el kell engedni. Hogy nem arról van szó, hogy most én nekem meg kell őt tartani, mert ha őt nem tudom megtartani, akkor minek is szorítsam. Tehát, hogyha ő nem akar itt maradni, akkor minek szorítom a markomat, ha nem akar magától. Tehát ameddig itt nem jut el a női oldal, tehát eddig a pontig, addig itt nincs értelme az erőlködésnek. Ez viszont nagyon nehéz, nagyon-nagyon nehéz ezt az egészet megélni. Ehhez például segít egy elengedés, élőbejelentkezéseket csinálok, ingyenesek hétfőnként, 2 hetente. Azok nagyon jók, nagyon is tudom ajánlani, mert segítenek, de azt ne várja senki, hogy 1-2 hét alatt segítenek, ennek nagyon hosszú kifutása van. És ez bizony, biztos sokan hallottátok már, hogy türelem, meg türelmet kell tanulni. Hát ez nagyon fontos kelléke egyik ellenkapcsolódásnak, mert itt, ha be akarjuk várni, hogy a másik fél meglépje azokat a fejlődési dolgokat, amiért ez a kapcsolat létrejött, ahhoz rengeteg türelemre van szükség, és azt az időt meg föl lehet használni elengedés technikának a megtanulására, gyakorlására, a saját magam fejlesztésére, elengedés technikákon keresztül, mert ugye olvastam valamelyik kommentben is, hogy
hogy már mindig az önmunkáról beszélünk, de hogyan? Én tartok erről előadásokat, ingyeneseket, ahova lehet jönni és lehet csinálni, hogy hogyan. És a tagságban is van olyan, ahol lehet ezt a különböző önismereti munkákat elsajátítani, tehát a tagsággal is, aki magasabb szintű tagságot vásárol, abban is vannak még pluszba ezen kívül. Úgyhogy ez csak akarat kérdése, és amint mondtam, ezt enélkül biztosan nem tudja egyedül senki megcsinálni, én sem tudtam, nekem is mennem kellett, és aztán később, amikor már az első néhány lépésben segítettek, akkor utána jöttek. Értettem meg az égi segítőknek is a mondandóját, addig én sem tudtam. Na, megnézzük akkor, hogyan alakul ez a kapcsolat. Mit tudhatunk már a következő 1-2 hétben, hogyan alakul ez a kapcsolat. Ez az ig-ellen kapcsolódás. Hogy hogyan alakul. Hát, itt a találkozások, mondjuk így, hogy elég forró hangulatúak lesznek, és nem csak a testiség miatt, hanem például a viták miatt, veszekedések miatt, valószínűleg továbbra is titkos találkozásokról beszélünk, és itt az elköteleződés is felmerülhet a találkozások során, ami megint csak vitákat generál. Szóval én úgy látom, hogy itt a következő időszakban ennek az ig-ellen kapcsolódásnak hát úgymond szokványos folytatása következik, és mint ahogy az előbb elmondtam, ebből csak és kizárólag úgy van kiút, hogyha a tudatosabb fél az nekiáll, és nagyon keményen beleáll az ön munkába, amihez itt megtaláljátok a segítséget a csatornán, vagyis az én adom a segítséget is, ráadásul a jó részét teljesen ingyen, csak itt dolgozni kell rajta. Na, nézzük a bírót. Hát, itt a bizonytalanságot úgy látom az okozza, hogy föl kellene adni sok családi mintát, föl kellene adni eddigi berögződéseket, és valahogyan közeledni kellene az ikerláng női tagja felé, valószínűleg a férfinak természetesen. Tehát, hogy itt, és mint ahogy az előbb is mondtam, a menekülés is ettől ezért van, hogy ő tudja, hogy ő amit itt kellene csinálni, azt ő egyelőre nem akar. És itt megint az jön ki, hogy itt a lelki zűrzavart az okozza, hogy itt még nem állnak készen erre, hogy ezt megcsinálják. És nem akarok senkiben illúziót kelteni, aki ilyen kapcsolatban van, ha nagyon keményen dolgozik, akkor is legalább 2-3 évről van szó, nem 1-2 hónapról. Tehát aki kevesebbet ígér, az biztos, hogy nem mond igazat, vagy nem tudja, hogy miről beszél, mert itt vannak olyan ig-ellen kapcsolódások, hogy egy egész élet telik el úgy, hogy nem lesz végül is eredménye. De én azt gondolom, hogy azok, akik nekiállnak és dolgoznak, azoknak biztos, hogy lesz eredménye. Még eddig mindenkinél sikerült, akivel elkezdtünk, mindenkinél, csak van akinél 2-3 hónap alatt, van akinél több idő alatt mutatkoznak meg, de ezzel nincsen semmi probléma, ez mindenkinek a saját teherbírásától meg függ, de a lényeg az, hogy bele kell kezdeni, mert akkor tud segítség érkezni föntről is. Na, még megnézzük itt ezt a bosszúságot. Hát itt azért itt a találkozásoknál, mint mondtam, abból is eredhetnek a nehézségek, hogy bizony vannak itt vágyak, vannak itt remények,
viszont az előző kapcsolatoknak az utóhatása, vagy azokból levont következtetések, illetve az azokban kialakult szokásaink, azok miatt nem tudjuk ezt a kapcsolatot olyan tiszta lappal kezdeni, és azoknak a sértettségeit rávetítjük itt a másikra, és akkor innentől kezdve vagy elkezdődnek ezek a viták, de ezt jó lenne hátrahagyni, jó lenne ezen túllépni, felülkerekedni. Ezt viszont, mind ahogy mondtam, legjobban az elengedésekkel lehet a saját magunkban elkezdeni dolgozni, úgyhogy én azt javaslom, mint technikát, de bármilyen technikát lehet, csak csinálni kell, és nem elég csak elmenni tanfolyamok tömkelegére, mert az biztosan nem segít önmagában. Az kinyitja az ajtót, de oda be kell menni, és azt a szobát be kell lakni, amilyen ajtót kinyit egy tanfolyam. És a tanfolyamok mindegyike csak ajtót nyit, és nem lakja be helyettünk a lakást, a házat. Ezt így lehet elképzelni, hogy egy tanfolyam mennyit ér. Nagyon jó, mert ott van egy szoba, ami a miénk lehet, ha mi akarjuk, de azért tenni kell. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ezt a videót a többiekkel együtt, mármint a többi videóval együtt. Remélem hasznos volt, amit hallhattatok benne, és föl is tudjátok használni. Ha valamilyen véleményetek van, akkor kérlek írjátok meg, vagy jelezzétek bármilyen interakcióval, lájkkal, vagy bármivel, és ha nem vagytok még feliratkozva, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornára is, mert azzal is ki tudjátok fejezni, hogy támogatjátok a csatornát, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!